ha azt kérdezed, hogy mennyire vagyok elégedett, azt mondom, nagyon-nagyon elégedett vagyok. Végeredményben a 27 jelölt, aki nem csak jelölve volt, hanem el is fogadta, mert ugye voltak olyanok, akik különböző okoknál fogva nem fogadták el, de a 27 jelölt az azért elég nagy gondot okozott a bírálóknak, mert azért, nem tudom én, 5 emberből 3-at kiválasztani nem olyan nagyon nagy feladat, de azt, hogy 27-ből megpróbálni ténylegesen a leginkább arra érdemeseket, ha egyáltalán ezt meg lehet fogalmazni így, akkor azért az egy nagy dolog. Tehát az egészet most innen nézve, hogy már eredmény van, meg minden van, azért azt hiszem, hogy ez egy sikeres akció volt. Én úgy gondolom, hogy Éva tanítása, amit egész életében hirdetett, hogy a gyűlöletet le kell győznünk magunkban, mert gyűlölettel nem lehet élni, ez ma aktuálisabb, mint valaha. Ezt ő mondhatta a legnagyobb leghitelesebben ezt ő tudta mondani, akik tényleg a családját kiirtották, és mégis legyőzte magában a gyűlöletet. Ha a világban körülnézünk, erre a tanításra nagyon nagy szükség lesz, akár a gázai helyzetre gondolok, akár az ukrán helyzetre, akár a szudáni helyzetre. Borzalmas, hogy milyen irányban megy tovább az emberiség. Én nem tudok szebb feladatot annál, mint ezt az Éva tanítását továbbvinni, segíteni, hogy minél több ember megismerje és elgondolkozzon rajta. Remélem, hogy ez a díj az ő üzenetét segít a világba tovább hirdetni. Emberség, empátia, inkluzivitás, annak a képessége, hogy meglássuk egymásban a jót, az emberit. Ez mind-mind olyan tanítás, ami Fahidi Éva személyéhez nagyon szorosan hozzá kapcsolódik, és ez mind-mind olyan érték, amiben mi nagyon hiszünk itt a Bálint-házban. Szeretnénk, hogyha minél többen úgy gondolkodnának a világról, ahogy Fahidi Éva gondolkodott, és szeretnénk, hogyha minél több ember szívébe eljutna ennek a csodálatos életnek az üzenete. Hölgyeim és uraim, megkérem Andort, hogy jelentse be az első Fahidi Éva díj első nyertesét. Az első az most nem sorrendet jelent, hanem a 3 közül az egyiket. Dr. Heindl Péter. Nyilvánvalóan úgy híresült el, mint az ország legszegényebb faluja. És akkor elhatároztuk néhányan, hogy akkor jó, most csináltuk ezeket a úgymond elitképző intézményeket, de most akkor oda megyünk ebbe a faluba, ahol mindenkit ismertünk már, akkor szülőket, mit tudom én, és akkor ott minden gyerekért felelősek vagyunk, és minden gyerek ügyében azt próbáljuk elérni, hogy ne hagyják abba az iskolát általánoskola befejezése után, hanem szerezzenek szakmát, vagy érettségizzenek le. Uram, bocsá, esetleg még menjenek egyetemre is, ami előtte egyáltalán nem volt. Tehát ez egy nagyon kis szegregált falu volt. Nagyon szépen köszönöm, óriási megtiszteltetés ez is. Az ember soha nem egyedül végzi a munkáját. Én azokra a kollégáimra gondolok az elmúlt 40 év során, akikkel együtt dolgoztam. Azt gondolom, hogy az, amit képviselek, azt nem egyedül képviseltem soha, mindig másokkal is. Azért tudtam képviselni, mert mindig voltak ebben társaim, és köszönöm szépen. A következő díjazott dr. Iványi Zsuzsán. Én nagyon sokat beszélgettem erről családi körben is, barátok között, kollégákkal, hogy mit lehetne ezért tenni, és valaki azt javasolta, hogy hát indítsak egy ilyen kurzust, ahol erről van szó, hogy kik a hátrányos helyzetű gyerekek, milyen közegből jönnek, milyen különbségek vannak a gyerekek között, kiket szoktak megkülönböztetni, és hogy mit tehetünk ezzel ellen. És akkor indítottam több ilyen kurzust, ahova meghívtam előadókat. Meghívtam szociológusokat, pszichológusokat, de tapasztalati szakembereket is, hajléktalanokat, roma közösségben élőket, nincsteleneket, és hát szembesítettem a leendőtanárokat azzal, hogy kik is lesznek majd azok, és milyen körülmények közül jönnek, akiket ők majd tanítani fognak.
Én is csak azt tudom elmondani, mint az előttem szóló díjazott, hogy nem egyedül tevékenykedtem és végeztem azt a munkát, amit végeztem. Úgyhogy innen köszönöm nekik, köszönöm a családomnak, a gyermekeimnek, akik támogattak, köszönöm a bírálóbizottságnak és köszönöm a jelölőnek. És én gratulálok a többi jelöltnek is, mert fantasztikus munkát végeztek. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. A harmadik díjazott Andrew Steiner Ausztráliából. Ő egyébként hazánk fia, a 40-es évek végén emigrált Ausztráliában. Nagy megtiszteltetés a számomra, hogy elmondhatom közös szülővárosunkban, hogy miért jelöltem Andrew Steiner szobrászművészt a Fahidi Éva díjra. Andrew Steiner, unokatestvérem, a kirekesztés és a gyűlölködés ellen működik Ausztráliában, ahol a Magyarország után szüleivel és Judit nővérével otthonra talált 1948-ban. Akkor ő 15 éves volt. Áldás vagy átok a kiváló memória? Bandinak remek az emlékező tehetsége, és él vele, hogy középiskolásoknak, egyetemistáknak tanúskodjon az antiszemitizmusról, a fajgyűlölet minden formájáról, minden tragédiáról, amit a gyűlölködés okoz. Évtizedek óta minden erejét és művészetét ennek a célnak szenteli. Ez a mai Fahidi Éva elismerés, ez sokkal közelebb áll hozzám, mint a sok többi előzők. 1944. október 16-án volt az évfordulója az elhúsított kivégzésünknek. 81 évvel utána most itt vagyok, mint egy szemtanú. 35 éve oktatom a holokauszt tragédiát. 2020-ban megalapítottam az Adelaide Holokauszt Múzeumot. A római katolikus egyház épületében. Évente 5000 diák látogat. Feladatunk oktatni a megkülönböztetés és a gyűlölet ellen. Célunk az emberbaráti szeretet, tisztelet, együttérzés. Elindítjátok a szomszédotoktól, és így végig hullámzik ez a kocintás kígyó, ott is, a másik oldalon is. A végén elér a Bandihoz és az Ádámhoz. Én össze fogom gyűjteni tőlük ezt a két kocintás kígyó hangját, átadom a Juditnak, és utána meghallgatjuk Lukács Judit előadásában azt az Erik Satie számot, ami Éva kedvence volt, és arra táncolt emesével. Úgyhogy arra kérlek titeket, hogy majd ez a 3 perc, az szóljon magatokban Éváról, a zenéről, és kortyolgassátok a borotokat, a bor ízéről, és a mi együttlétünkről.
Szóval mindenképpen a várakozásomon felül van a dolog, már önmagában az is, hogy ennyien jelentkez, hogy ennyi nevezés, ennyi jelölés futott be. Nagyon fontos, hogy nem csak a holokauszttal kapcsolatos tevékenység az, ami itten díjazásra kerül ezzel, hanem másfajta is, szóval azt hiszem, hogy ez most egészen jól sikeredett.